A Kárpátok Őrzői Egyesület hagyományőrző íjászattal foglalkozik. Éveken át számos falunapon, erdővidéki ünnepen jelen vannak, ahol élővé teszik a hagyományos íjászatot, lehetőséget biztosítanak sok érdeklődőnek kipróbálni ezt a sportot. Ezen kívül számos versenyen vesznek részt országszerte, valamint minden évben nagyszabású íjászversenyt szerveznek Felsőrákos határában. Amikor indult az egész Hétvárt kupa sorozat, akkor az volt a hangsúly, hogy tradicionális íjakkal, tehát fából készült vagy laminált íjak, viszont utóbbiben bejöttek a sportíjak, majdnem olimpiai íjak, tehát különböző célzó segítségekkel, amik ugye nekünk megkönnyítették. A segítséget viszont tőlünk, akik tradicionálisakat használtunk, elvették úgymond a lehetőséget, mert ők sokkal könnyebben, jóval egyszerűbben céloztak, jóval könnyebben találtak, nekünk viszont pedig az ösztönös lövés, tehát nincsen célzó segítség, hanem ahogy az ember beméri, belüvő célt úgy lő. A bensőségessége, nem azt mondom, hogy szűnt meg, de átalakult mindenféleképpen, kinőtte magát, és a verseny jellege került előtérbe egy idő után, ezt érezzük, ami nem baj feltétlenül, tehát aki versenyszerűen szeretné művelni, az valószínű, hogy azt a vonalat követi, de itt, aki idejön, örömíjászatot próbál követni, tehát tényleg örömből és egyfajta megszállottság miatt, vagy bekattantság miatt, egy pozitív, szó teljes pozitív értelmében emiatt íjászkodik. Már a tavaly elkezdtük beszélni, hogy hát kéne egy saját verseny. Igazából a minta az adott volt, és a kapcsolatok is igazából valahol onnan jönnek, abból a versenysorozatból. És itt meg azok az emberek és azok az íjászok gyűlnek össze, akiknek ez a családias hangulatú verseny kell. Tehát ők jól szeretnék érezni magukat, ez örömíjászat, nem pontvadászat, és mindenkit ismer nagyjából. Mi ezt az irányt tovább szeretnénk vinni, hogy ez a verseny maradjon meg legalább egy évben. Gyűjjünk össze, de itt Erdővidéken is, mert azért vannak máshol is találkozási pontok és ilyen jellegű versenyek, és úgy gondolom, hogy minden, ami örömből fakad, az ember önszántából teszi, az csak jót tud szülni hosszú távon. Tehát azt lehet csinálni. A versenyt is igen, a versenyhez viszont valami másfajta dolog kell, elszántság kell, tudatosság kell. Ide nem feltétlenül ez. Itt az érzés, ami ehhez a dologhoz köt, az sokkal erősebb, mint a versenyszellem. Nem tudjuk lelőni, ilyen lassan utazó, és nem tudjuk se lelőni. Én már lerendeztem, tehát nekem már megvan a vacsorán. Én nem már csak a jutalomjáké. De ezeket előttél már? Kész? Igen. De ide vársz erre a pályán? Jó. Így van. Tehát ez egy összetartó közösség. Erdővidékiek, marosszékiek, sóvidékiek, tehát bárhonnan jönnek, most hirtelen ezek jutottak eszembe, mivel ők jönnek többen, nagyon ügyes csapat van a Barcaságról is, úgyhogy ez egy összetartó közösség. És mindenki azért jön, mert hogyha a pontvadászatért jönne, vagy a verseny miatt, akkor nem ez a feltétlenül az etalon. Vagy nem számít az országos pontozásban, ugye? Tehát itt igazából az számít, hogy jól érezze magát. Ő eldönti egyénenként, hogy most jó volt ez a versenye, vagy kevésbé volt ez a verseny, de nem ez a lényeg, hanem az, hogy együtt voltunk, az íjászatnak áldoztuk az időnket, és ebben örömünket leltük, és ennyi a lényege igazából.
És hát például próbálom mutatni a gyerekeknek, az ifjúságnak, és megéreztetni velük ennek az egésznek a pozitív oldalát. Most, amit mi szerveztünk ebben a versenyben, 21 cél volt, ami úgy nézett ki, tehát voltak technikai célok, tehát azt jelenti, hogy mozgó célpontok, vagy voltak 3D-s célok, ami ugye abból áll, hogy állatok vannak, tehát vaddisznó, róka, nyúl, bagoly, vagy pedig vannak a tipikus, úgymond vata célok, amik piros és fehér céltáblák, különböző vízszintes vagy függőlegész célok vannak, és ott megvannak a 10, 8, 5-ös találat. Hát nehéz volt a készülődés, de szerencsére azt mondhatom, a csapat összefogtunk, itt vagyunk reggeltől, péntek reggeltől, pályát készítettünk, azelőtt megtörtént az előkészítés, kaszálás, és szerre sorra naponként, kinek ahogy enged a szabad ideje, mindenki jött egy kicsit, úgyhogy ma reggelre, szombat reggelre, hál' Istennek, mire a verseny indult, minden rendben volt, pályaelő volt készítve, célok fel voltak téve, úgyhogy minden rendben ment, minden rendben történt. A Kárpátok őrzőjébe azt mondhatom, hogy akik aktívan tevékenykedők is vagyunk, azok kb. Vagyunk vagy 12-en. Akik vagyunk, tehát gyerekek, felnőttek, junior korosztály, úgyhogy egy olyan 12-en vagyunk, akik részt veszünk és segítenek. Miskolcról érkeztem Magyarországról. Egyébként Torockói Egyesület vagyunk, a Torockói SR képviseletében vagyok jelen az eseményen. A Kárpátok őrizőit nehéz megmondani, egy 5-6 éve találkoztunk velük először, és az erdővidéki emberek rögtön a szívükbe lopták magukat, úgyhogy azóta tartjuk a kapcsolatot. Nagyon sok eseményünkön jártak már ők is. Én magam először vagyok a Kárpátok őrizői eseményén, és egy fantasztikus eseményen vagyunk túl. Ez Erdélynek a szeretete és a határon túli magyarokkal való kapcsolatnak a belső igénye az, ami ezt létrehozta, életre hívta, és nem csak Erdély irányában, hanem felvidék irányában is nyitottak vagyunk, és igyekszünk mindenhol megjelenni, ahol ezt a fajta hagyományőrzést, azt a fajta szemléletet, amit mi is képviselünk, és úgy gondolom, hogy a Kárpátok őrizői is képviselnek, azt arra igény van, vagy szeretnének ebből valamit megtapasztalni. Vannak versenyzőink lentről Bukarestből is, amit hála Istennek, ők azt mondták, tavaly is az volt az első kérdésük, hogy mikor szervezzük. Utoljára, amikor találkoztuk, már kérdezik, hogy mikor szervezzük, mert alig várják, hogy hozzánk jöjjenek. Voltak Marosvásárhelyről, voltak Sófalvárról, voltak Udvarhely, Csíkszereda. Tehát nagyjából erdővidéki, erdélyi, háromszékiek, és ugye ne felejtsük el a bukarestieket is, akik 4-en is voltak, de eljöttek és részt vettek, és mindig úgy mennek haza, hogy jól volt, jól telt, jól érezték magukat. Am venit din București. Este al doilea an în care vin aici. Anul trecut am fost pentru prima oară la recomandarea unor prieteni de aici din zonă și mi se pare că e unul dintre cele mai frumoase concursuri de tir cu arcul din țară și anul ăsta am revenit cu foarte mare plăcere. Eu fac parte din clubul sportiv Arcașii Țării Bârsei. Îmi plac cel mai mult concursurile acestea de art tradițional, de arc istoric, care implică și traseu în natură. Îmi plac foarte mult concursurile în aer liber și aici chiar mi se pare că e un peisaj deosebit, fiind și pe malul Oltului. Clar o să mai venim, vrem să vorbim cu mai mulți prieteni din București să vină, deja începem să ne facem niște mici planuri pentru anul următor. Erdővidéken most már lassan próbálgatjuk azt, hogy minél több fiatalt becsalni, minél több fiatalt megfogni, és hála Istennek vannak. Vannak, akiket érdekel, és vannak, akik jönnek, tehát mi próbálkozunk minden héten vasárnap legalább heti egyezést tartani, azt is itt tartjuk a területen, és oda eljönnek 4-en, 5-ön, 6-an a fiatalok közül, és egyre többen próbálkoznak csatlakozni hozzánk. Van a fiatal korosztálynak egy életkori
szakasza, amikor nagyon fogékony erre. Nyilván ez egyénileg is változik, ez egyszerű pedagógia. Ha megfelelő időben fogja meg az ember a fiatalokat, akkor nagyon jól be lehet őket vonni. Az íjászat önmagában egy sport. Mi az íjászatot nem sportként űzzük, legalábbis én most a saját nevemben beszélek. Mi nem sportként tekintünk rá, hanem az őseink iránti tisztelet és hagyományőrzés megtestesítőjeként. Tehát mi elsősorban, amikor íjász programokra gondolunk, és ide is amikor eljövünk, akkor mi nem egy íjász versenyre jövünk, hanem egy olyan hagyományőrző eseményre, ahol magyarok a magyarokkal találkoznak, és nagyon jól érzik magukat, és próbálják a legjobbat kihozni magukból. Tehát mi igazából csak saját magunkkal versenyzünk, senkit nem akarok itt legyőzni. Tehát nem a verseny, nem a versenyek írás, hanem a találkozás, és az, hogy egy ilyen szép eseményen részt tudjuk venni. Egy kicsit figyelj, Dávid, jó, és egy kicsit tartsad, nem húzz egyből elénk. Mikor kihúzod, egy kicsit tartsad, jó? Még ki se húzta, és már elengedte. Igen, az a baj, túl hamar elenged. Azaz. Az esti hagyományos szertűznél mindenki részt vesz. Tehát ott a ritmus, a hangulat a lényeg, nem a nyelv feltétlenül, még ha nem is érti a szöveget, mozog rá, és teljes mértékben elfogadott. Ezen kívül természetesen a versenyen mindkét nyelven, tehát magyarul és románul is elmondunk mindent, lefordítunk. Nyitott emberek jönnek erre a versenyre, akik tisztelik a másik nemzetnek a kultúráját. És elmondhatom azt, hogy csodálattal tekintenek rá. Egyfajta rituális lezárása az együttlétnek. És megvan, és aki részt vesz benne, az megérti, hogy miért volt régen is ilyen ez a lezárás, vagy ez volt a központi eleme. Tehát, hogy tűz köré gyűlsz, és létrejön egy közösségi érzés. Azt tudjuk, hogy létezik közösségi tudat, és ahhoz kapcsolódik minden ember, akinek van affinitása abba az irányba. És ez érezhető a szertűz alatt, és az egész. Mert ez nem egy szertartás igazából, van egy szertartás része is, hogy hagyományos énekeket énekelünk, de utána teljesen kötetlenné válik az egész dolog, és a hangulat az, ami az embert elragadja, és ott tartja. És úgy gondolom, hogy ezt a fajta ősiséget, akik ott abban a körben benne vannak, megérzik. És ez adja a vonzerejét ennek. Igazából, hogy vágysz arra, hogy ez az állapot létrejöjjön. Felvesszük ezt az eseményt a naptárunkba, tehát nagyon jól éreztük magunkat, és mindenkinek, aki az íjászat iránt érdeklődik, nagyon ajánljuk, hogy jöjjön el ide, mert tényleg egy szép eseményen vagyunk túl. Mert az íjászat az végül is annyira kikapcsolódás, hogy olyankor mindenki mindent elfelejt. Csak arra koncentrálunk és csak itt vagyunk.